Hát az úgy volt, én most csak az írásra koncentrálok. De az íráshoz élmények kellenek. Megcsókolt. Hajrá, Nina! Írjál. Amúgy Tetti vagyok. Én is elváltam, de gondolom gyerekekkel ez nehezebb. Én ez egy vagyok. Ó, Egy jó. És ennyi. Milyen volt anya? Mindent megengedett nektek. Elegáns nő volt. És tudjátok, hogy mi volt a kedvence? A mágiarakás. Egy regényben a szereplők karakterek, akik életre kelnek. Szóval, hogyha többet megtudok anyáról, akkor életre kell. szia! Hát te, itt van a Luisa lánya. Ja, bocs, csak megszoktam, hogy ez üres. Ajándék tőlem neked? Nem. Ő nem az anyám, hát nem látja. Nina! Tudom, mi kell ide. Perspektívaváltás. Ha van kedvetek, lesz nálunk egy kártibuli szombaton. A szombat ez nekem Az nekünk tökéletes. Olyan ő, hogy megáll, a szívem kalapál, mégis olyan ember. Hogyha kell, odébb áll, ő az úton merre jár, abban nincsen rendszer. Hoppá! A boldogság veszélyes. De jó érzés. Nézd, ez az érzés más, ugye te is akarod, ez a rendbontás. Ide nézz! Jaj, de édes. Nina, te bujkálsz előlem? Nem szeretnék többet hülyét csinálni magamba. Kérti a nőket?